ide. Várjál? Adj meg. Tehát ez a törés, ami itt van, látod? Itt nagyon megtörik a bovtened. Aha. Látod itt? Ezt nem szoktuk így bekötni, pontosan amit, mert itt nagyon-nagyon törik. Mert ugye koskormányhoz van kitalálva, és így megy. Koskormány meg egyenesen tud csúszni. Úgyhogy nálad a szorulás, hogyha itt van, akkor ebből van. Aha. Itt, ebből a dologból. Aha, és hogy kéne mennie? Hát ennek, megmondjam őszintén, Aha. nem így. Dugófékkal kellett volna. Aha. De hát ahhoz meg már vastag a kormányka, ami fogadja a dugófékkal. Aha. Érted? Az gagyi? Hát ez a gagyi, a Zoft nagyon. Aha. Hát ez egy régi darab nagyon, úgyhogy... Már egy picit vigyázz. Bocsánat. És ez így neked jó, ez a nyereg? Így van beállítva? Aha, én ezt bírom, általában igen, vízbe igen, kell igen. legyen. Igen, vízbe furad, szoktuk de ezt én így beállítani. bírom. Jó, Ha megfúrtuk a izét. felfúrtátok? Aha. Jó van, az nem baj. Az jó van, az zsírva van úgy. Jó, ameddig Azzal nincsen tart. semmi. Hát érted. Nagyjából így ez rendben van. Hát most a beállításokat azt meg te tudod. Hogy mi az, ami így nem működik, vagy jól működik rajta. Még talán a izének van egy forgás iránya. Az van. Fordított. Az mind a kettő. Az is. Hát nagyjából És így figyelj, szerinted mire alkalmas? Megy Pesten? Ja. Hello, szevasz. Hát arra pont jó, nem? Aha. Rohangálni ide-oda. Egy darabig. Meg hát ugye látom, hogy a Stusszen ez ki van húzva. Aha. Ez azt jelenti, hogy neked kényelmes kormányra van szükséged. Tehát ugye ezzel elárultad azt, hogy neked nem ilyen kormány kell. Aha. Nekem. Érted? Mert ennek az a lényeg, hogy dinamikus legyen. Tehát, hogy bum, befogod alul, azt megrakod. Aha. Tehát ugye nyilván, hogyha így kihúzod a Stusszot, akkor azt jelenti, hogy neked ez így nem fekszik. Azaz. Ciao. A luxus. Na jó, oké, Jó van. köszi. Hello. Jó, már viszem is. Hát semmi gond. Most le van